Itt vagyok-e? Azt mondja, hogy küldünk ki egy pár linket. Azt mondja, hogy oda, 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 oda. Na hát egyelőre ennyi. Betoljuk ide is. Ugye. Na, hát akkor folyt köv. Hol is hagytuk abba? Ja, igen. A igazság szerint a sulit azt megmentettük. És még a házkupa van. Meg az RBF vizsga. Azt kéne elérni minél hamarabb. De nem is pofázok sokáig. Úgyhogy Gameszkóra belépünk. 30, még 3 szintet még lépni kéne. Na. Vannak küldetések, nyilván azokat is csinálgatjuk máma. Jó, van ma a játékon is. Jó. Azt mondja, hogy F. Golymok szőre. Jaj, nincsen golymok szőre, bazd. Várjál. Milyen szörménk van, amiket? Aha, kétéltű védelem. Protégó védelem. Koboldezüst, ellenállás 2. Miért? Ha? Jócskán megnő a kapitulátus sebzését. Jó. Azt a ruhába raktam be. Ebben mit kéne berakni? Ősimákia fókuszáljon, sebességét, jó? Urbán szőrme kéne. Dirikkoltól. Amikor akkor le kéne szedni ezért, ő kéne baszni egy párat. Várjatok. Hol vannak a kis állatkák? Hopp, itt egy varangy. Szia! Cukika. Várjál. 2.
Csicska! Hát lenyúlta ezért. Ő cukika. Begyűjtés. 3-at adott. Szia Johnny! Okay. Őt is megetetjük. Volt borjú szörmét is kaptunk. Ott egy. Őtőle is kell. Rekkencs! Menj már innen! Oké, jó van téged is. Ökke félünk. Mármint hogy... Jó. Kis béka. Ja, azt hittem, hogy kis béka. Csak ezek vannak, ugye? Fölmegyünk. Hol megyünk? Ide. Itt vannak a hipogriffek. Ott van-e? Szevasztok, skacok! Szia! Téles szárny. Véged is, na, nem hagyunk ki a jóból. Kaligó. Tessék. Lehet repülni abban? Nem az. Revelio. Fönt vannak izék, föl lehet azért mászni. Van volt kő, van ilyen toji. Revelio. Ó, arra is, ott is van valami. Hát ez itt a helyeken lehet kóbászom. Oh. Ugrik! Jó van, nem haltál meg. Revelio. Szólt kő. Revelio. Szerintem arra már nem lehet menni. Itt lent mi van? Abba. Tohonya. Meg fióca. Meg láda.
Voltívet is kaptunk. Oké. Na, visszagyalunk. El kell érnünk a 34-es szintet. Erre is van valami? Revelio. Már majd szól a játék, hogyha már nem mehetünk tovább. Ha, eddig. Jó. Akkor eddig. Van itt mendegél. Na. Van még egy helység. Oda meg ott megyünk át. Ugye? Revelio. Itt milyen állatok vannak? Ja, ezért. Főnix. Ott a kis főnixünk. Szia! Főnix madárka. A kis a tollát begyűjtjük. Tessék. Revelio. Attól arra is vannak. Majd neki majd keresni kéne majd még egy főnixet, vagy nem tudom, hogy van-e. Szétnézünk azért. Incendio. Confringo. Oh. Ó, van itt ilyen ládikó, fő kell fedezni azért, de most már mindent. Gyűjtemény frissítő fal. Most már falakat is le tudunk rakni. Gyerünk. Erre? Jó. Revelio. Itt van pióta. Van ilyen növényke. Revelio. Tudok repülni? Csak tudok repülni, hát az meg... Hogy megyek ide föl? Haló. Valahogy csak föl lehet menni. Nem? Nem, az meg. Itt egy láda. Alacsony oszlop. Ezeket ide kintre lehet használni. Tudod, hogy tudok fölmenni? Haló? Revelio. Így. Nem bírok fölmászni. Az.
Aha, várjál. Oda. Ugorj már be, bazd meg. Ja, de vak vagyok. Mondjuk majd ide lépcsőket lehet fölrakni. Közepesen megemelt padló. Revelio. Revelio. Jó. Azt mondja, még a tesztrálokat is meg kéne nézni. Na, az is van. Jó, leszettük a tollát. Hogy tudok innen kimenni? Ja, erre. Azt mondja, tesztrál. Azt az most az melyik? Nem, hanem ez. Szia! Tesztrál. Kis tesztrál. Lássék, egyél. Jó, lefeküdt. Lefeküdt. Egyen meg, egyél. Másik hol van? Őt is. Megsimizzik. Hehe. Hát lefekszel, de fajnak már. Egyél. Revelio. Erre mit lehet izélni? Szóval sok. Bombinyú. Revelio. Revelio. Az ilyen mocsaras. Hát, hogy ide kéne majd az izéket elhozni, a varangyakat. Szétnézzünk itt a streamen, és erre. Revelio. Valami erre is biztos van dobozka vagy valami. Nem olyan kicsik ezek a... Confringo. Oda. Oda. Revelio.
Te dobozkája. Mondom, hogy vannak ilyen dobozkák. Megemelt sarkítókat. Zsákutca. Meg kifele. Van ilyen gombinyó. Látom, hogy ott ugrál. Revelio. Yes, pióca. Ja. Arra is van valami. Itt kell nézni. Revelio. Ládikó van ott. Vannak helyek, ahol lehet egy-két dolgot találni. Itt nem lehet. Mocsaras vizecske. Jó. Na jók legyetek tovább. Azt mondja, hogy főzés. Gyere. Mi kell nekünk? Tudunk. Ebből kéne döngetni most. Várak. Utána meg izét kell csinálni. Mondja. 20. 21. 22. 23. Nyilván legalább üzéset kéne venni. Nagyobb főzőlaposat. 23. 24. 3 főzőlaposat minimum. Oké. Várj. Edulusból mennyi kell? 5, azt mondja. 5, 6, 7 darab. 1, 2, 3, 4, 5, 1.
Várj, akkor ezt elszámoltam. Most csak 9. Jön a 10. Még, ugye? Igen, és akkor még 2. 12 van. Mennyibe lehet nálunk? Jó, 3. Remények. Mit gyűjtöttünk? Ja. Tízések. Halak. Küldetések. Szerelmünk szelleme. A 34-es bassz. Talán nyilván a suliba fogunk tevékenykedni. Itt is szétnézünk, mik vannak. Egy. 12. Jó. Azt mondja, hogy Maximus, Maxima főzet. 1. 2. Azt mondja, hogy ebből mennyi van, várjál? Ebből is 2 kell. 1. Az meg. Akkor várjál. Mennydörgőből 2 kell. Azt meg tudjuk csinálni. Bőségesen. Oké. Ez meg akkor
Sőt, tudtam most venni. Erőnyelőt azt... ...221-en boszorkányfű levelem van. Ezt is leszedjük, ezt is leszedjük. Jó. Azt mondja, hogy... van egy ritka tárgy, nincs. Na várjál. A ruhát, sapkát megnézni, sapkába rak. Várjál, ebben mi van? Hatástalanítás, jócskán megnövel kapitulációs repülését. Várjál, akkor azt berakjuk. Igen. Azt a momentum. Ja nem, ez megfagyassza ezért. Repteti. Erre nem, ezt akarom, Diffindót. A Confringót ez helyett. Jó. Avada Kedabrát azt odaraktuk az első helyre. Azt mondja, hogy ebben van egy hatástalanítás, igen. Sötét olyan kevesebbet sebez. Megnő ősmária sebzési. Várjál. Egyes. Hármasban van valami? Hát, meg kell nézni. Murmánszőrnek. Ez Murmánszkéből. Na várjál. Oké. Ezt beraktuk a... ebbe. Hát az meg... el kell menni bizniszelni, mert úgy látom, hogy... felszerelésből megint van annyi, mint az állat. Ja. Jó, hogy addig nem lehet semmit se csinálni, mert muszáj elmenni bizniszelni. Szemüvegből is 2 van. Sapkából 1, ruhából 1, ebből 1, a bolond ezéből van sok. Hát akkor térkép, aztán visszaugrunk. Roxmort. Off on another adventure, are we? Kell nézni valamit, gyerekek, hogy... bár lehet, hogy éppen lemaradtunk róla. Nem tudom.
Ha mindegy. Folyt köv. Igen, business. Eladunk egy pár dolgot. Thank you again for delivering those potions to Madame Lawing. Saved me a lot of time and trouble. Ezt. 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 És ezt. With Harlow gone, perhaps things will calm down a bit. Egy busárka nyelve kéne. Nézzét. I hope to see you again. Farewell for now. Vissza. Oxford. Kifosztott láda. 13. 3-at találtunk itt. 10 van az, ami ott is. No. Azt mondja, hogy sapkába, protégó védőernyő kéne. Azt mondja, itt van protégó védőernyő, hatástalanítás, fókusz. Az a baj, nem tudom, hogy hol fogunk menni. Koboldezüst. Robbanás, megnő a bombárda sebzését. Én egy direktól. Na kis dirik. Adj már nekem szőrt. Vagy tollatnak. Várjál már. Az nem is itt van, bazd. Az a... Most nem tudom, bazd. Nem, itt a Főnix van. Akkor... De várj. De izék vannak. Nem? De itt. Hol vagy? Ott egy izé. Éleszár. Szia! Adsz nekem izét?
Direktól. 24 perc múlva lehet titeket újraizélni. Tőled is beszedtem. Hippogriff torlakat is beszedtük. Maradj már! Tessék! Kimogasd! Az meg. Okés. Azt mondja, hogy akkor belefonjuk a... Azt mondja, itt van egy 2-es védőernyő, egy 2-es hatástalanítás, hősű mágia, infernus, kékértű védelem, koboldozust. Minden sebző varázslat sebzését. Jó párat itt nem szoktam. Ez ebből van ez, pusztítás megnő a konfliktus sebzését. Aztán Tócska menő minden sebző varázslat. Akkor ezt belerakjuk. Jó. Hát azért föl lettünk szerelkezve. Na. Sztorunk van. Térkép. Na. Azt mondja, hogy iskola. Itt kapásból van is. 1, 2, 3, 4. Ez mi? Azt mi megnézzük. Kíváncsiságból. Húha. Na most ez nem kell, ezt most tüntesd el innen. Az meg. Itt van egy ezt a izét meg. Hogwarts would be lost without you. Oh no, Sir Fitzroy, my toad. It It's warms left me. my heart to see your interest It's in only her pathology. toad, There he silly. is. Revelio. If it had been my toad, it
Revelio. Ott egy ládadik. Hogy tudok én oda bemenni? Sehogy. Hol van itt az ajtó? Jaj. Hogy idején lejött? Biztos. Revelio. Az meg a faszom. Ott egy izé. Szemütvás. Ugorj! What do we have here? A demiguise. Az meg. F-et kell nyomni, ugye? Mine now, demiguise. Gyere, bástya! Revelio. Itt is van valami. Jaj. Na. Á, itt lesz benne. Aha. Revelio. Azt hiszem már jártam, nem? Igen. Akkor vissza. Már voltunk meg. Revelio. Revelio. Hát bazdmeg, én itt nem látok semmit se. Ami küldetés lenne. Gyerünk ide! Akkor kezdjük onnan a küldetést. Csinálunk egy pár küldit. Azért. Itt föl. Revelio.
Most ez merre mutat? Erre. Erre mutat valamit? Jaj, bazd meg. Na jó, megpróbáljuk, hát a sikerül. Most mindegyikkel ki kell állnom, vagy mi a fasz? Oh, what I wouldn't. Hello, I don't believe we've met. Pleased to meet you. I'm Samantha. Looking forward to beating you at Summoner's Court today. Shall we begin? Jó, sok. Yes, I'm ready to play. Then let's get summoning. Ott valami van, ott mi van? Accio! Accio. Jó, fasz. You'll have to do better than that. Accio! What was I thinking? Ő lelöki az a szara izé? Accio! Yes! Accio. Ezek. How am I to top that? A draw? That simply won't do. A rematch then. Jó, akkor visszavágónak. 50-50. Good match. Care to have another go? Most nem. Perhaps another time. Suit yourself. I shall be here when you're ready. Bazd meg. Protego. Jaj. Meg tudom elolni. Nem, jó. Mágia történet óra. Hát bazd meg. Megyünk mágia történelemre. Bazd meg. Nem is voltam még mágia történelem órán, hát. Szerintem. Mágia történelem. Beszarok. Történet, bocsánat. Ó, Revelio. ott egy ajtó. Alohomora. Ott volt egy... Jaj. Ajtó. Anyád. Revelio. Merre lehet menni? Téged is föltörünk. Alohomora. Utána meg részt veszünk az órán.
Na, itt található. Úristen, ott talál mindenség. Azt mondja, van egy Binz professzor, meg kell mondanom, hogy zavarra értett nemrégen tett észrevétel, miszerint a diákok vélemény szerint meglehetősen csak végére járnak erre, hamarosan megtalálják ilyen történelmi konfliktusok kevés ismert tényeit tartott nekik. Crimpod. Szarok. Igen, Revelio. itt nincs más, nincs. Hopp, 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 gyere ide! Az éda. Expelliarmus. De most akkor... Levioso. Alohomora. Jaj, ez is azért a rómórás. Na, akkor... Rabázd meg! Szarok. Revelio. Ott fönt valami van. Hű, de sok minden van. És hogy tudok én oda fölmenni? Lefele lehet menni. Hogy látom, erre. Kijöttem valami. Oh. Vissza. Fönt van Revelio. valami. Nem jelzett. Fönt. Na igen. Nem lehet fölmenni, lépcsőn vagy valami. Na. Mágia történet óra. Nézzük. In today's lesson, we will cover a truly thrilling event. The Goblin Rebellion of 1752 and all its triumphant tragedy. But more specifically, we will address the devastating effect it had on the wizard milling industry. Throughout the many goblin battles, countless wizard cloaks were lost. Actually, we do know the number. 632. But history occurs outside the classroom. And look, it's time for my constitutional. One can practically osmose the history flowing through Hogwarts. I think the professor wants us to follow him.
now for a stroll to the bell tower entrance hall. Along with the rest of the castle, it was completed in the late early Middle Ages. The hall and the bell towers that loom above it contain myriad interesting artifacts. Good to see you again. Recovered from that nasty bout of dragon pox, have we? That wasn't me, Professor. I'm new here. Are you? Well then, welcome. No doubt you're eagerly anticipating my analysis of various wizarding councils, codes, statutes, and of course, goblin rebellions. Not all goblins are rebellious. Some venture into wizarding politics, such as Eargit the Ugly. Some are talented artisans, such as Bragbor the Boastful. Ismerős hangzik, vagy ismerem ezt a nevet. Did you say Bragbor? I know that name. Lord Gok said he was an ancestor of Ranrock. Well known for his metalwork. I would imagine much of his goblin-wrought iron and silver has survived to this very day. Now, where were we? Oh yes. Back to our class topic for today. Grimbold Weft. Another notable historical figure. He's right nearby. Curious students can find him on display here in the bell tower and... Revelio. themselves to this hero of Hogwarts. Ő nem. If you fail history of magic, you're doomed to repeat it. Done in The class, that is. Leave it to Bins to make the most interesting school in the world seem dull. Countless witches and wizards. This Grimbold sounds like a helpful fellow. The Grimbold. There's a hidden Grimbold. Oh yes, I see you found Grimbold Weft. Yes, I rather enjoyed seeking him out. The thrill of the scholarly pursuit. I know the feeling quite well. Now, let's turn our attention to the agreeability and general good nature of Sir Athbuttle. He's also nearby. See what you can learn from him for your next assignment. Standing in eternal but symbolic watch over the bell tower is a retinue of Revelio. royal knights, or rather, statues of knights, I should clarify. Keen-eyed students will spot the statue of Sir Athbuttle of the cheerful countenance nestled among the ranks. Abandoning class to wander the halls isn't Fame was keeping with not Professor won Binns' by manner of vanquishing teaching. foes in single combat, nor Sir by Athbuttle was slaying the bloodthirsty dragons. Ergo, Rather the in statue must training affect some yards salutary and gesture scullery. when one draws near. Where his warm and approachable demeanor was Revelio. celebrated by old friends and newcomers alike. I encourage everyone nice to to make see the you, my young waving friend. statue's acquaintance. Hogwarts is impervious. Where can I find that friendly knight you mentioned earlier? Oh yes, Sir Athbuttle, or rather the statue of Sir Athbuttle. It can be found amongst the other statues of knights. It's easy to identify, as it's been enchanted to wave at those who take the time to seek it out. Integet. Beszarsz. Integet. Revelio. This unassuming smudge is rumored to be the location of the very first successful use of Bombarda. I suppose successful is a relative term, since... Jaj, vissza.
As one would expect, Hogwarts contains no narthexes, since obviously those would not be found in castles. Revelio. Integető lovag. In all the centuries that Hogwarts... Professor Binns, I found the statue of Sir Athpottle. Ah, well done. Alas, Sir Athpuddle's affability was his undoing. Died instantly trying to befriend a basilisk. Eye contact is not always to be encouraged. So beloved was he that even some goblins mourned his passing. Of course, that did not bode well with the rest of the goblins, most of whom could not abide mourning the loss of a wizard. Pity goblins and wizards can't get along. True. But imagine how dull my lectures would be without goblin rebellions to discuss. History does tend to repeat. It is a series of patterns, a thought both comforting and disconcerting. The wise students, such as yourself, will learn from it. Ja. Küldetésen mágia történet. Jó. History is written by those who do their schoolwork. Azt mondja, hogy felszerelés, nem? Ja, szemüveg. Sityak. Más nem volt. Gyűjtemények, amit gyűjtöttünk, ja, ezért. Kettő. Azért van egy jócskán. Az meg. Ez mi amúgy? Könyves és üstös polc. Na de viszont én elcsalok WC-re gyorsan, pillanat. Itt vagyok. Puff. Na, meg is érkeztem. Na, akkor azt mondja, hogy miket fedeztem fel. Nézésekről voltak. Küldetések. Térkép. Az meg.
Most nem azért, de... Hova lett egy csomó küldetés? They say. Or at least, I like to say that. Innen jönnék ki, megyek, vagy most minden hova megyek ilyen ki? Go back. Revelio. Ja. Csicskára ránéztem. Ja, hát itt vannak benne, csak várni. Portré a pálcban. Könnyű, mint a toll. Mint mója kert, beszélem. Látok, legyél, azt beszélek, hogy Samantha-nek mondja a testvére William-mel. Elmegyünk, azt megnézzük. És van egy szó volt. Az itt van lentam. Ott bent. Most hát tudok kinyitni itt is egy pár ajtót, na? Most ott van. Oh, it's you! Just the person. Samantha, is everything all right? No, it's not. It's my brother William. He's been cursed. He ignored my warning and now he's lying in St. Mungo's looking completely pathetic. He simply never listens. I'm sorry, how exactly has he been cursed? Oh, you won't believe it. Truly, but his feet were turned into purple beets. You can imagine his distress. And mine. I won't even go into the attention he was getting from our garden rabbits before he admitted himself to hospital. I'm so sorry. That sounds like a trying situation. I'm glad you understand. Everyone else just laughs at me as if it's a joke. No compassion at all. Well, it is an unusual situation. How did your brother end up like this? It's entirely his own fault. I told him about some research I'd done recently on our ancestor Marmaduke Dale. In particular, my discovery that Marmaduke's tomb was cursed. My brother's always making fun of my discoveries. This time, he laughed in my face. Told me I'd misinterpreted my findings. As if that were possible. And to prove his point, he went right up to the entrance of the tomb and poof! His feet transfigured into beets. How awful. I can see why you're upset. He definitely needs some help. Exactly. He may be a cape flapper, but he's still my brother. And no one deserves such a fate to last forever, especially as the result of a single brainless mistake. Now I worry that if the curse isn't reversed, it could become permanent. Can't the curse be broken? Possibly. The curse stems from a crest that was stolen from Marmaduke. If the crest were returned to its rightful place upon his sarcophagus, then I believe that William's feet may be restored.
You battled trolls when they attacked Hogsmeade, escaped a dragon, and I could tell by your work and charms that you're a skilled spellcaster. Returning a crest to a sarcophagus should be almost effortless for you. So, will you help us? I can take the crest to Marmaduke's sarcophagus for you. Oh, thank you! Thank you so much! You'll simply go into the tomb where Marmaduke was laid to rest and place the crest on top of his sarcophagus. According to my research, the tomb's been abandoned for centuries, so it should be a fairly simple task. You'll find it just east of the hamlet of Brockborough. Thank you for your help. My family is indebted to you. I need to find the tomb near Brockborough and place Samantha's family crest on a sarcophagus there. Jaj. Elmegyünk, ezt megkeressük. Kimegyünk. Nem jelzi. Úgy megyünk. Lépj be a délcsalás hírhelyére. Hogy jutok majd fel oda? Hopp. Ah. Erre se jártam. Itt mik vannak? Várjál már. Emberek? Állatok? Itt meg volt valami virág. Revelio. Elsétálgatunk. Kaptunk 40. Valami kiszúrt, mi szúrt ki? Ontario. Confringo.
mondja, hogy Gojmó. Gojmó. Mysterious and a bit unsettling. What to do? Ó, könnyű. Remélem nincsen egyezése. Well, my feet didn't turn into beets. That's a good start. Erre. Confringo! Van tohonya. Sok tohonya. Revelio. Erre kell jönni akkor? Nyilván nem. Ezek szerint. Ott is van egy látható. Confringo! A troll? You can't be serious. Revelio. Van valami virágocska. Oda föl tudok menni, igen. Well, Marmaduke certainly left behind more than plants. Arresto momentum. Confringo. Jó van, menni kell tovább. Erre. Lefele. Ott a sír. A sarcophagus. This must be Marmaduke. That should reverse the curse. Hopefully. Vissza. Visszaraktuk a harkupákot. Mindegy, vissza. Hogy erre megyünk vissza? Gondolom már. Ja. Should have known a herbologist would use Devil's Snare.
Samantha will be glad to hear that the crest has been returned. I certainly hope it reverses the curse. Arresto momentum. Settle yourself. I mean you no harm. Maradj. Zékét. Napi utca. Akkor vissza a suliba. Hook. Jaj. Az is hook. Az is hook. Az de szép látvány. Igazi HP-s. Are you alright? Look like you've seen a ghost. Ugorj! Úgy, jól leugrottam. Amúgy van bent egy izé. De buzi. Még mennyivel egyszerűbb lenne. Ugh, what am I missing? Erre keresztülugrunk. Nem keresztülugrunk. Oda. Uff. Nagy harcok még nem voltak. I'm happy to tell you that I returned the crest to Marmaduke's sarcophagus just as you asked. I thought as much. I received word from St. Mungo's that my brother's feet are back to normal. No more beats. Oh, I cannot thank you enough. It wasn't too much trouble, I hope. Just a measly old troll, nothing significant. A troll? Oh dear, I'm so sorry. That's awful. No one has been in that tomb for centuries. But I can't say I'm surprised. Marmaduke seems to have been full of surprises. Indeed he was. Well, I suppose I should be going. I'm anxious to see my brother, who must be elated to have his feet back. Of course. I certainly would be. William and I are forever in your debt.
Thank you again for what you did. Oh. Kaptam tótemet. Ezeket kell csinálgatni, azt a túlzét. Várj, egy tót és zár. Itt van-e? Lezárva, mert... Ez csicska. I gather you bravely fought for Hogwarts. Such courage has not gone unnoticed. We are forever grateful. Professor Garlic, a moment of your time? The plants are resting, so now's as good a time as any. Apologies, Professor. Perhaps later. Not to worry. I'll be here if you'd like to talk. Nem tanít semmit se a nénye. Na várjál. Azt mondja, hogy még egy küldi. Azt mondja, legyen ez. Úgy tűnik, hogy valamilyen nyom után talán segíthetsz neki. This cannot possibly be as difficult. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Azt mondja, hogy van egy ilyen nagy buddha szobor. Aloha, Mora. Már kinyissuk. Mit rejt? Oh! Levioso! Meg 5 kéne. Na de, hol az a buddha szobor? This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Gyere ide. Lumos. Let's get you back to your frame, little moth. Jön. Hát ez baszik jönni. The moth stopped. Perhaps I need to keep casting Lumos on it. Hát de világítok.
Na gyere! Igen, ezt tudjuk. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Ennyi, hát profi vagyok, bazdmeg. No, azt mondja, hogy... Ott az... Oda kell menni, beszélni. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. A 32-es szintig fő kéne vinni. És akkor majd onnal folytassuk. Ott is van valaki. Szia! Cressida Bloom. Is everything all right? Oh, hello. Nice to see you again. Thank you for asking. And I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the common room. Well, I mastered that, and now I've taken to creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Amit told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Na, hát akkor megcsináljuk a kis csajnak a... Jaj, várjál. I'm going to have to use Akio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. It's an outrage! No one makes a fool of Ferdinand Octavius Pratt! Akio! This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Oh, the Ministry will hear about this! The fiends will rot in Azkaban! Na, még 2 kell. Revelio. Ez pont fönt van. Fele megyünk. I've been kidnapped! Akio. Még.
Menj már! That's the last book. Now to take them back to Cressida. Revelio. Van-e valami? Silinggel. Ó! Ezt is megnézzük. Már itt vagyunk. Lumos. Azt mondja, hogy... Ez valahol... Itt lesz szerintem. Majdnem. Ah, itt van. Gyere! De ő nem olyan messzire rakják el. Bing. Még kettő ilyen, azt akkor itt meg is van a Oxfordba. Visszamegyek. It's an outrage. No one makes a Átnézzünk fool ide a of másik Ferdinand. oldalra is látod. Ja, ez a kacskaringós lépcső. Átjöttem volna, igaz? Revelio. Reparo. Bocsánat. Revelio. Want to test your knowledge on some more difficult questions? Na nézzük. I'd like to answer more questions. What governmental body directly preceded the Ministry of Magic? Varázslók tanácsa, mágusok nemzetközi szövetsége, mernézre. The Wizards' Council. That's correct. The Wizards' Council disbanded in 1707 after the creation of the International Statute of Wizarding Secrecy, which required a more structured government to support its enforcement. Which dragon breed is the smallest? Bazzeg. Melyik a legkisebb testű sárkány? Antipodus, opálszemű, perui viperra fú, cukrán acélhasú. The Peruvian Vipertooth. Brilliant! Though the Vipertooth is the smallest breed, averaging at around 15 feet in length, it is also the fastest breed and feared for its venomous fangs. Who founded the village of Hogsmeade? Ki alapja Roxmort faluját? Bazzeg. Hengist of Woodcroft. That's right! It is believed that Hengist used the Three Broomsticks Inn as his home. The hide-behind was accidentally created by crossbreeding a ghoul with what other magical creature? Micsoda bújdok krém, egy padlás szerint micsoda véletlen keresztezés származik. A Letherfold. That's incorrect. The answer was a demiguise. While the hide-behind has the power of invisibility, those who have seen it have described it as a tall, thin monkey with silver hair. What is the only spell known to repel a Letherfold? The Stunning Spell. Actually, the answer was the Patronus charm.
The only known survivor of a Letherfold attack was a wizard named Flavius Belby, who was on holiday in Papua New Guinea at the time. Who published the law of elemental transfiguration? Bazzeg, ez honnan faszomból tudjam. Ki írta elemi transfiguráció törvény című könyvet? Evangeline Orpington. That's incorrect. The answer I was looking for was Yeah. Gamp. One of the principal exceptions to Gamp's law is that food cannot be conjured, though it can be summoned. What does the Hogwarts motto translate to? Never tickle a sleeping dragon. Correct! In Latin, tudom, the baz. Hogwarts motto is Draco Dormiens Nunquam Titilandus. Which magical creature is the only one known to produce eggs through its mouth? Bazzeg, hát kérdést akarsz főtetni, he? Ezt a kérdést figyeld, melyik az ismerő petéket termel a száján keresztül? Hamukuszpa, rúnakíjó. Szerintem The ez. Ashwinder. That's incorrect. The correct answer was the rune's paw. According to Parselmouths, each of the rune's paw's 3 heads serves a different function. The left head is the planner, the middle is the dreamer, and the right is the critic. Where is Ilvermorny's School of Witchcraft and Wizardry located? Hol találó Inverno poszorkányvarázs Ilvermorny? Gerlok egy pirámis amazoniás. Várjál. Ez? The Amazon rainforest. No, Ilvermorny is actually located on Mount Greylock. The American school was founded in the 17th century by Iseult Sayre and James Stewart. What is the most powerful love potion known to wizard kind? Meddig akarsz itt ezért? Mikor varázsvilág által szerelmbe állítani? Amatentia. That's the answer. Amatentia smells differently to every person, according to what they find attractive. Such as dusty book covers or... Are you interested in continuing on to the next round? They're my most difficult questions. Hagyják el békén. Most nem. I don't have time for another quiz at the moment. That's fine. Come and find me if you'd like to try later. No, visszamegyünk. Hát ugorj le. Ugorj le. Nem bírok leugrani be azért. Jó. Ministry will hear about this. Szétnézünk itt erre. Ha valami van. Ott tudok lemenni. Honnan? Go vissza. Hopp, jaj, ide. Megvannak. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. Azért majdnem. Viszont 2 óra lesz a stream. Gyors megnézzük a másik küldetést is. Portré a pácban. Megnézzük mi a helyzet a portréval.
Ez... Kidnapped! Sir, are you all right? You seem to be in some distress. All right? Do I look all right? I've been kidnapped! How can you be kidnapped when you're right here? What sort of question is that? Of course I'm right here. I've more than one frame. Do you only have one home? It's my other frame. It's been stolen. And by students, no less. They paid filthy thieves to steal my other frame. Oh dear. That sounds awful. Well, awful is exactly what Astoria Cricket is. She's behind all of this. She and her friends were moaning about me of all the nerve. Then I heard a plot to enlist a gang of good-for-nothings to have me stolen from the 3 broomsticks. That's why my other frame hung. A hovel of a place. Though I suppose one could do worse. I once knew a portrait who ended up in the Hog's Head. No one's heard from him since. Right. So back to your frame. Ah, yes. There I was, powdering my wig, and the next thing I knew, I was being manhandled by rogues and carried off. As if I can afford not to be at my post. I do important work for the headmaster, and I need my other frame back at the 3 broomsticks. I could look into the matter for you. Oh, would you? How marvelous. Do it quickly, though, won't you? The place they took me to is quite beneath me. Off you go, then. Na nézzük. Beszélj azt én 3 seprűben. Na, akkor most kicsit crocsmorcozunk. 3 seprű. Crocsmorc. Roxy Morci. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Kell bemenni. Astoria Cricket? That depends. Am I in trouble? Ferdinand Pratt thinks you should be. Says you stole his frame. I wouldn't call it stolen. Relocated's more like it. How do I put this nicely? Ferdinand Pratt is a postulant boil, and he's lucky I didn't have him sealed in a wall. Surely he can't be that terrible, can he? All he does is spy on students in here and report back to the headmaster. Sometimes, if there's nothing to report, he'll make it up. I spent 4 hours in detention last week, all because he told Black that I was planning to drain the lake, whatever that means. It was the last straw. He and his frame had to go. May I ask where you put him? Well, I didn't put him anywhere. The frame is likely with the fine gents I paid to snatch it. They camp in a ruin by the coast. I just wanted it far enough away that I'd never have to think about Ferdinand Pratt ever again. You do know he's screaming in the library as we speak. Oh, for the love of Merlin. If you ask me, he's got nothing to scream about. I could have had him put in the Hog's Head. The pampered Pratt would have hated it. Grimy walls, smell of goats. And the patrons, they eat snooty princes like Ferdinand for dinner. But what's done is done. He isn't here anymore, and if I were you, I should enjoy it. Lovely chatting with you. De messze. 3720 méter? Jézusom. Hát akkor odáig repülünk. Tástya. Még nem. Megcsináljuk ezt akkor.
bazd. Ott van egy lufi, azt ki kell pukkasztani. Nem is egy... Buff. Nem, mi van, hogyha így követjük a ezért, hogy honnan jön a Rocksport Expert. Mi? Ott is van pálya. Azért mennyi pálya van. Csináljuk ott közben. Egy. Kettő. Három. Négy. Erre nem sokat jártam. Nem tudok bemenni. Bazd meg. Öcsém. Jó messze van. Jártam itt is már. These rocks have seen better days.
Revelio. Az a baj. Hogy jó fele jövök-e, vagy jó helyen járok-e? Looks rather dark in there. Never stopped me before. Te basszeg. Nem is jártam még erre, geci. Könyér. Ide spawnolunk. Ja, azért nem tudtam átüzélni oda. Mert... itt van egy izé. Potato! Now you're just getting on my Bringo! One shot. Bringo! Shall we finish what we started? Oda kell menni. You've made a mistake. Oh, nice to see you here. Ah, isn't the sea air refreshing? Jó, tesznek izé. Ellenfelek. Ahogy hallom. Expelliarmus! This looks intriguing. Arresto momentum. Let's get this over with. You can't hold up forever. I haven't even had me chance. Stupid one.
Threaten me like I'm not a proper lady. I demand that you release me. You weaken. You're easy. You let us. Ya passou. I'll teach you to meddle in our affairs. I'm just warming up. Expelliarmus. Let's see what's up. Revelio. Le kell menni? Akkor ezek szerint. Nem látok semmi olyat. Jaj. Biztos. Jól azért. Hello, Homora. Hello, Homora. Well, it's about time. It's a wonder there's anything left. Calm down, I'm here now. Calm down. Those buffoons outside have been talking about burning me. Me! If they weren't all sharing half a brain, they'd realize I'm worth more to them intact and at the 3 broomsticks. How was that? With everything I overhear, I'm a veritable trove of information. Now, don't just stand there. I need to be back by cocktail hour. The place will be like a funeral without me. Let's get out of here then, shall we? Be sure to carry me carefully, won't you? My pantaloons are already creased. Where have you put me? It's pitch black in here. I shan't stand for this. Három söprűbe visz. Jobb helyet kap azért. Azért még emellett csücskibe is vannak ezek. Jó Isten. Böklenc. Itt se voltam még. Erre se voltam bazdmeg. Nem jártunk erre. Ja, van egy olyan érzés, hogy néha ez a játék, ez kibaszik velünk.
I'll say it again. Can't thank you enough for helping to save the village from those trolls. Várj, hova kérem? Ja, ide. You'll rot for this! Leaving me in here with your unsanitary code. Finally, back on my wall and more angelic than ever. I wouldn't go so far as to say that. I'm not usually one to give thanks. There's a sort of servant ring to it. But I suppose some gratitude is in order. As a show of goodwill, I'll exclude whatever misdeeds I hear about you in my reports to the headmaster. And I do hear quite a bit. Now, be off with you. I can't be seen talking to a student. Go on then, go! Csücska, munkó, festmény. It's all right, everyone. I'm back. Na ez is megcsinálva. Még nem értem el. Na hagyjál el. A business. Business. Látjuk a dolgokat. Hát akkor most jelen pillanatban ennyi fért bele. Ebbe a részbe. Csináltunk egy pár küldetést. Thank you again for delivering those potions to Madame Lowing. Saved me a lot of time and trouble. No. I hope to see you again. Farewell for now. Hú, hol is tudok ezéket venni? Pitfirityek. Itt kötöttek is tekercsekbe. Megnézzük, miket tudunk venni. Már azért 7000 gallerónk van. Vagy mi? Ah, it's always nice to see a Jó familiar napot, face. Thomas Brown. Nézzük. Állatetető idézés. Játékdoboz idézés. Aprítóasztal. Ugráló. Két közepes cseréppel. Palánta. Palánta. Esse. Jaj, ne! Hú. Volt köveket tudunk előidézni. Közepes beállítás főzőpasztal. Nothing like finding just the right thing, is there? Azt mondja, 1000. Palántozó asztal. Ezt kis cserébe. Nothing like finding just the right thing, is there? Ilyet veszünk közébe.
Nothing like finding No. just the right thing, is there? Ezt a hármat megvettük. Let me know if there's anything else I can do to help. Felszerelésbe. Ott van pálca markolatunk is. Ami vagányat. Jó veszed. Ez köztár. Van golymunk. Ezeket ki kéne a murmáncokat engedni. De hogy nekünk van murmáncunk. Csak úgy szól. Küldetésekből. Itt is van egy csomó most. Amiket találtunk. Jó. Térkép. Roxford. Ezeket mi most? Mi? Puff. T alakú. Ez is T alakú. Három fő. Egy. Kettő. Na, gyere. Amúgy. Három. Négy. Jó. És ez hogy működik? Aha. Várjál. Ó. Aha. Meg tudom adni, hogy oda mondjuk Eduruszt. Oda is Eduruszt. Meg oda is Eduruszt. Bá. Hármat főzve egyből. Hogy iratom. Ezt jól leraktam ide. Azt mondja, hogy ez mi? Anyagformáló, az egy rendszeresen volt kőtermelő botanikus anyagfinomító a számít.
Botanikus. Ez még. Mennyit ezért? Na. Ezt sóba raktam oda, bazd. Majdnem jó. No. Azt mondja, hát innen majd folytassuk. Azt mondja, hogy 31, majdnem 32, bazdmeg. Na mindegy. Beállítások, játék mentése. Így. Na, köszi a figyelmet. Haladunk a cél felé. Úgyhogy innen folytatjuk. Már csak 3 szintet kell ugrani. Mindjárt elérjük a 32-t. És ja, csináljuk a küldetéseket, kis mellékküldiket. És ja. Na, jó éjszakát. Sziasztok!